Sziasztok! Ma végre befejezzük a Marvel Legends Nemesis Build-A-Figure szériáját. Megnézzük az utolsó két figurát, illetve a Nemesis buffot. Kezdjünk is neki. És akkor egy kis információ a videóhoz. Ez a videó főleg a buffról fog szólni. Ez a két figura annyira ugyanolyan, mint az X-23, vagy bármelyik Marvel Legends női figura, ami pinless karokat, lábakat kapott, mint bármelyik. Szóval én nem akarok erre túl sok időt elfecsérelni. A kiegészítők is kb. Azok, amiket láttok rajtuk, szóval át fogunk futni rajta, és utána megnézzük a Nemesis buffot. Először nézzük meg a csomagolást, hiszen az sosem maradhat ki. Nyilván mindenki meg fog lepődni rajta, hogy milyen a csomagolás, mert még sosem láttunk ilyet. A csomagolás az a Typic Marvel Legends mostanában jellemző csomagolása. Igen, erre is ki fogok térni, hogy szegényként nem tud megállni rendesen. Szóval a Typic Marvel Legends csomagolás, ez a vékony kis csomagolás, így arra van kitalálva, hogy így egymás mellé rak, de minek raknád egymás mellé? Tehát, hogy visszarakd a dobozba, vagy mi a koncepció? Buff darabok vannak benne, nem, és ráadásul annyi kiegészítő nincs is, hogy vissza akad rakni, úgyhogy én ezt nem értem. Itt az oldalán van egy nagyobb képregénykép, itt a hátoldalán még egy képregénykép, el lehet olvasni, akit érdekel, hogy kicsoda Husk, amúgy ő Ágyú golyónak a tesója. Az ő családjuk hírhetten, tehát hírhet arról, hogy nagyon erős a mutáns vonal. Itt ugye látjuk Marót, hogy kicsoda, meg lehet állítani, még egy képregény kivágás, itt is egy képregény kivágás, úgyhogy ennyit a dobozról. Nézzük meg a figurákat. Jó, és akkor nézzük meg a figurákat. Sok mindent nem tudok róluk elmondani, már csak azért sem, mert mondom, ezek a tipikus Marvel Legends női figurák, amik nem kapták meg az új torzóizületet, tehát nincsen dupla hasizom, nincsen csak rekesz izületük, nem forog el a derekuk 360-ba, tehát nem tudod megforgatni a derekukat, csak itt a torzóban képesek forogni. Pinless karokat kaptak, pinless lábat, Maró kapott egy kis extra dekót, ugye ezekkel a csont kinövésekkel. Ezek a csontkések, ezek ennyit tudok erről mondani. Én nem akarom senkitől elvenni az örömöt. Ha valakinek Maró a kedvence, az nagyon jó. Én örülök neki, mert nem egy tipik túl ismert karakter, de semmi extra. A feje amúgy szép lett, ugye megkapta ezt a digitális kezelést, ami ugye most már a Marvel Legends-ekre is jellemző. Ennyi. Kapott egy nyitott tenyeret, egy karatekezet, nyilván horizontális izülettel, meg kapott egy öklözőkezet, nyilván horizontális izülettel. Ami baj, hogy a késeket fogó karok, kézfejek is horizontálisak, tehát be és ki járkálnak, nem pedig föl és le, ahogy ezt egy fegyverforgató kéznek kéne. Úgy tűnik, így kicsit visszafejlődünk, és elfelejtjük, hogy vannak ilyenek. Akkor nézzünk rá Huskra. Huskról annyit kell tudni, hogy ő egy olyan mutáns, aki adaptívan képes új szituációnak megfelelő hámréteget növeszteni magára. Itt
is ezt az állapotát láthatjuk. Nyilván le kell tépni a külső hámrétegét, ahhoz, hogy ez az új fémes megjelenése, vagy ez a fémes adaptációja felszínre jöjjön. Ő ugye a Generation X teamnek az egyik tagja. Ha van Monet, Saint Croix, akkor ő beleillik a csapatba. Ha van Chamber figurád, a Chod, Buff hullámba voltak ezek a figurák, akkor tök jó vagy, akkor majdnem kész a csapatod, már csak pár karakter hiányzik, de amúgy nagyjából ugyanazt a dizájnt kapja Husky is, ezzel a piros-sárga ruhával, ezek a karvédők, ezek amúgy külön mozognak, tehát külön forog, nem moldolás, tehát le tudod venni, hogyha nagyon leszeretnéd. Ugye ő is pin lesz, lábak is pin lesz, ezt is le tudod venni, mert ez is külön forog, ha nagyon szeretnéd. A fej kidolgozás szép, nyilván a digitális kidolgozás az, ami miatt ilyen szépek az arcok most már, ha bár még mindig vannak gyártók, akik nem használják ezt, de hát ez van. És akkor ezzel a fejjel jön, ez a teljesen neutrális, egyszerű fej. Nyilván azzal a fejjel jó kirakni, hiszen ezen látod a mutáns képességét akcióban. Ugye jön egy másik ilyen letépő kéz, meg jön egy öklös kéz. Ugye mindegyiken ez az izület van, ez a horizontális. És ugye nyilván itt is az egyik a letépő, a másik meg az öklös kéz van fönt, és akkor kapod ezt a kis arc darabot. Ez csodálatos. Ezt így bele tudod rakni a kis kezébe, és akkor olyan, mintha éppen húzná le magáról a bőrt. A Generation X a 90-es években volt jelen, és a 90-es évekre ez a nagyon extrém képregény, ábrázolás, illetve a 90-es években az extrém, illetve a 2000-es évek elején is az extrém, az egy ilyen kifejezetten szexi szó volt, mindenki szerette használni. Ennyit ezekről a figurákról. A végén majd összerakom, és megnézzük azokat a figurákat, amik ahhoz kellettek, hogy a nevezést felépítsük. Ugye ezt itt láthatjuk is, hogy kik kellettek. Wolverine-ről már van videó, ő nem fog szerepelni, mert őt útközben egy új boldog tulajnak továbbadtam. Gambitet majd Dani fogja megnézni, de nekem is lesz belőle egy példányom. A többiekről pedig már van videó, amit megnézhettek a csatornán, de a végén meg fogjuk őket nézni. Ugye itt van nemezisünk, és akkor én nem is húznám az időt, 10 percben vagyunk, jöjjön nemezis. És akkor itt is van nemezis. Olyan nagy a figura, hogy alig fér bele a képbe. Ide kirakom az egyetlen tartozékát, amivel jön. Amit tudni kell a karakterről, az az, hogy valamikor a 2000-es évek tájékán, nem vagyok benne biztos, hogy mikor jelent meg, ugye létezett az Age of Apocalypse idővonal. Ebben az Age of Apocalypse idővonalban volt egy Nemezis nevezetű karakter, aki Apokalipszis gyermeke. Gyermekem. És utódja lett volna, tehát ő volt a várományos. A képességei közé sorolható volt az energiaelszívás, ami azt jelenti, hogy képes volt más
életformáknak az életenergiáját elszívni, és utána ezt egy ilyen bionukleáris folyamat során hőenergiává alakítani, tehát bioplazmává alakítani, és ezzel pusztító lövéseket leadni, energiakibocsátást csinálni. Ő itt megsemmisült, mert Magneto megölte, miután Nemez is megölte a skarlátboszorkányt, aki akkor Magneto lánya volt éppen, és Apokalipszis és a Dark Beast, a sötét bestia, az Age of Apokalipszis bestiája, fogták és csináltak egy kristályos alakváltó páncélt, ami azt jelenti, hogy képes volt a páncél különböző formákba shiftelni, tehát a páncélt a Nemezis körül. A 2000-es évek nem volt konzisztens, mondjuk így, és akkor ebből megszületett Holocaust, remélem a YouTube nem fogja kicenzúrázni. Holocaust karaktere később meg kellett, hogy változzon, hiszen a Marvel rájött, hogy ez nem egy szép név, úgyhogy megölték ezt a karaktert a Marvelben, majd később az X-Force új megjelenésében előhozták a már fő idővonalban, a 616-os idővonalban ennek a karakternek a megfelelőjét, aki nem más volt, mint William Rolfson, aki Apokalipszisnek és az Apokalipszis egyik lovasának, a éhségnek a gyermeke. Ő lett végül is Genocide, ami népírtást jelent. Még mindig nem a megfelelő név, kedves Marvel, de mindegy. Nyilván ezt a Hasbro nem írhatja ki a dobozára, hogy Genocide, build a figure, vagy népírtás, építsd föl magad, mert ez eléggé hülyén veszi ki magát, főleg, hogy gyerekek megvehetik ezt a Targetben. Úgyhogy átnevezték az eredeti nevére Nemezisre. Nekem édes mindegy. Ez az egyik kedvenc karakterem. Amikor az X-Force-ban megjelent, akkor egyszerűen oda voltam a figuráért, a karakterért, magáért, mert végre a nagyon gázos Age of Apokalipszis páncél helyett kapunk egy sokkal kifinomultabb, realisztikusabb páncélt, nagyon jó kivitelezésben. A képességek megmaradtak, ugyanúgy azért van szükség erre a páncélra, mert a mutációja, manifestációja során teljes mértékben lángba van borulva a teste Nemezisnek. Most Nemezisnek fogom hívni, hogy ne cenzúrázzon a YouTube. Ezért viszont ezek a lángcsóvák, ez a bio kohó energia, ahogy hívják, ez állandó, ez elpusztítana maga körül mindent, ezért a páncélban internalizálnia kell ezt, és a páncél tulajdonképpen nem őt védi, hanem minden mást véd maga körül. Ugye ezt a mutáns energiát ezt képes felhasználni arra, hogy a páncél életben tartsa őt, képes a páncél javítására, a saját maga regenerációjára, illetve, mint látható, tök jól meg van csinálva. Itt ezzel a kis csővel képes ezt az energiát fegyverként is használni. Azt kell, hogy mondjam, hogy ezen a figurán szinte nem is látszódik, hogy ez Marvel figura. Azt kell, hogy mondjam, hogy ezen nem látszódik, hogy ez egy Hasbro figura, ugyanis ha megnézitek, olyan komoly intrikák zajlanak a páncélon, kis battle damage, harci sérülések, részletes kidolgozás, még ez a kar ágyú is, ami amúgy minden iterációjában jelen van Nemezisnek, még ez is olyan gyönyörűen van kidolgozva, akkor ezek a sárga vonalak, ezek mind-mind azt szimbolizálják, hogy az energia cirkulál benne, a szinte steampunkos ábrázolása a páncélnak, ami amúgy
Penyának, az alkotónak, aki újraalkotta a karaktert, szintén jellemző, majd fogok mutatni a képet a koncepciórajzról. Hátul ez az egész kis apparátus, ami nem tudom milyen cél szolgálnak ezek a rodok, de hogy még az is annyira gyönyörűen meg van csinálva ez a figura, mintha nem is Hasbro termék lenne. És igen, aki a nagyot és a nehezet szereti, ez nagy és nehéz. Ez bizony nagy és nehéz. Ha ide rakom Scottunkat, Scott nagyjából egy 16 centis figura, ez a figura úgy nagyjából szerintem 20-23 centi körül van, és tényleg nehéz. Tényleg nehéz. Tehát az izületek, a bokák, a térdek úgy vannak kialakítva, hogy elbírják, hogy ne essen össze a boka a figura súlya alatt. Halljátok, leteszem, olyat koppan, hogy megőrültök. Mióta tegnap összeraktam, nem bír a vitrínbe lenni, mert állandóan az íróasztalon van, és nyúlkálok hozzá. Nézzük meg, hogy kik kellenek ő hozzá, jó? Csak hogy lássuk, hogy kik kellenek hozzá. Szóval, Wolverinehez nem jön bavdarab, ugye Nightcrawlerhez jön ez a búra, Gambithez jön a jobb láb, Cyclopshoz jön a karágyú, ezzel a kis csővel, ami amúgy mennyire menő, hogy benne van a karban, és ide hátra csatlakozik ebbe a backpack-szerűségbe, de ez a backpack, ez is Nightcrawlerrel jön. Tehát, hogy ez nem a torzóban van, ezt neked rá kell rakni. De ha megnézed, nem is veszed észre, hogy ez egy külön darab. Úgy illeszkedik, gyerekek, tehát amikor összeraktam, úgy bekattant a helyére, hogy nem hiszed el. Nem hiszed el, hogy a Hasbro képes ilyenre, hogy egy darab valamit beleraknak úgy, hogy utána azt nem látod, hogy az ott van. Na, menjünk tovább. 4-es, ugye ez a sima balkéz, az 5-ös, az a torzó, ami Haskell jön. A torzóba csak a fej és a torzó szigorúan van benne, ez a búra nincs, meg semmi más nincs. A doboz nagy részét amúgy azt tette ki, és akkor Fabian Cortez az egyik legjobb karakter ebben a hullámban, pedig jön a bal lábacskával, ugye ebbe volt a torzó, ha megnézitek, a doboz nagy részében hátul a torzó volt. Szóval úgy nagyjából 6 figurát kell összeraknod, vagy megbenned, ahhoz, hogy kirakhasd ezt az állatfigurát. Megéri. Ugye 3 hónapra szedték szét, ugye az első hónapban megjött az Extreme Wolverine és a Nightcrawler, következő hónapban megjött a Cyclops és a Fabian Cortez, és most június végén és július elején pedig megjött a Gambit, a Morrow és a Husk. 3 hónap. Megérte. Szar a disztribúciós mechanikája, vagy az stratégiája a Hasbrónak. Én nem tudom, hogy miért. Ez egy év elejé bemutató volt. Szerintem az van, hogy az év elején egyszerűen nem tudják rendesen ütemezni ezeket. Nem tudok másra gondolni, mert legutóbb is a Zabu hullám, ami elsőnek jött abban az évben, vagy elsőre bemutatva, az is olyan elosztási és terítési gondokkal küzdött, hogy hónapokat csúszott a Wolfsbane figura, és a Cable figurát meg már nem is tudod megvenni. Úgyhogy igen, tehát hogy ez nem az erőssége. Viszont nézzük meg a buffot, még mielőtt bármi van, leveszem ezt a kis dómot. Ezt a dómot amúgy tök egyszerűen le lehet venni, annyi az egész, hogy a dóm eleje, tehát ha a búrának az eleje,
így becsípődik oda, és utána csak ezeket a két lyukat kell eltalálnod, hogy a pegeket beleillezd, ezeket. Ha megvan, hogy itt elől bekapja ez a kis rész, akkor tulajdonképpen már sinem vagy, akkor kb. A lyukakat nem is kell megtalálni, mert minden a helyére csúszik. Ez is mi? Tehát ilyet is tud a Hasbro. Engineering. A figura, ugye az eredeti nemezis figurának, ami még Toy Biz időszakban jött, ugye volt egy olyan feature-e, hogy ki tudta nyitni a tetejét, és akkor volt benne egy ilyen csontváz, mellkas plusz koponya. Hát itt ez nincs, nem is baj, ugyanis a képregényben is Williamnek, amikor Nightcrawler leszedi ezt a búráját, akkor csak itt a fejét látjuk. Nyilván, hát látjátok, kapunk egy ilyen átlátszó műanyagból készült lángokat, a fej teljesen jobbra-balra forgatható, és a csontváz állkapocs az mozog, tehát tudtok vele játszani. Ezt a búrát most nem rakom vissza, tök jó. Ugye a lábak azok mind erős racsnin vannak, eddig bírnak fölrúgni. Pin lesz az egész figura, pin lesz. Ugye pin lesz dupla térd, és nyilván, mivel nincs vádliforgó, ezért van egy ilyen bokaforgónk, és a szokásos bokaízület, itt is elég erős racsnikkal találkozunk szembe. A karok azok T-pózba kimennek, simán. Ugye itt is a dupla könyök ízületünk van. Pin lesz természetesen. Ez a válvédő rész, ez egy ilyen gyűrű mozgó műanyag, nem gátolja a 360-at. Sőt, ami a helyzet, és amiért szerintem ez az év buffja, az, hogy a figura konkrétan nem csak designban, de mozgathatóságban is kiváló. Nem tudsz rá rosszat mondani. Még úgy is, hogy ez a cső itt van hátul, ez a kar tökéletesen képes mozogni. Ja, a biceps forgó, itt is dupla könyökizület van, tehát nem úgy van, hogy mivel ez egy robotfigura, ezért nem adunk neki csak az egyik lábán dupla izületet. Nem, ebben a figurában minden itt van. Ugye ez a gyűrű, vagy ez az apparátus itt, ez leszedhető, ez egy külön elem. Ez is a Nightcrawlerrel jött, ha jól, nem. Ez a rész, ez a torzóval jött. Szóval, és akkor egyszerűen csak fogod, ezt itt bepróbálod illeszteni, igen, és utána simán csak lenyomod. És kész is. A bal kézzel kapunk egy ilyet, ez egy cserekéz. Ami érdekes, és ami szerintem nem teljesen képregény akkurátus, az az, hogy szerintem nemezisnek 5 ujja van, itt csak 4-et kapunk, kit érdekel. Egyszerűen levehető amúgy, tehát hogy lehet, hogy a meleg miatt, de nekem nincs problémám azzal, hogy simán csak cserélgessem. Sőt, tegnap még ezt a lábat is kihúztam, mert kíváncsi voltam valamire. Nagyon fontos, srácok, hogy ha ilyen mániákusak vagytok, na most a test soha nem szimmetrikus, ezt követi a Hasbro is. Ez a láb, ha megnézitek itt ezek az illesztések, ez egy kicsit mintha nem a helyén lennének, és itt is látjátok, hogy ott olyan, mintha elválna. Itt nincs ilyen gond ezzel a jobb lábbal.
Ez csak a bal lábra jellemző, és egy kedves barátomat meg is kértem, hogy ugyan már nézze már meg nekem, és nála is ugyanez ez a helyzet. Úgyhogy plusz van egy extra ballábam, hiszen 2 nemezist fogok építeni, igen. Eladó lesz, igen. Szóval megnézte, és nála is ugyanez van, szóval nem arról van szó, hogy ez egy QC hiba, ez engineering, ez így lett kitalálva, hogy pontosan miért, azt nem fogom megmondani nektek, nem tudom. Szerintem ezt a Hasbro sem tudja, és szerintem, ha csak nem vagy annyira szőrszálhasogató, mint én, és vagy vágyszemű, vagy nem tudom, akkor nem is fogod észrevenni. Én szimplán csak azt hittem, hogy valamiért elengedett a ragasztás, de aztán megnéztem a másik lábat, és rájöttem, hogy nem. De amúgy a lábak könnyen kihúzhatók, a karok már más, mert a karokat nehéz volt betenni. Viszont nagyon jól helyén vannak, nagyon jól mozognak, nincsen semmi olyan, hogy valami laza lenne, vagy nem illeszkedne bele. Amikor a Blackheart figurát raktam össze, ott azért ott fájt, amikor össze kellett illeszgetni a figurát. Itt ilyen nem volt, ez nagyon simán összement. Kicsit a karokat nyomni kellett, de hogyha T-pózba rakod a kart, már úgy, hogy még nincs benne, és egyenesben van a kar, csak így bedugod, akkor könnyen bele fog menni, és nem kell erőltetni. A lábakat pedig egyszerűen csak a jól megszokott bedugod, elkezded csavarni, és nyomod, és beugrik a helyére. Nem fogsz hallani hangot, viszont érezni fogod, hogy ez bent van, és nem fog leesni, ha csavargatod. Ja, amúgy mozgatás területén itt van ebben egy nagyon jól mozgó rekeszizület, ami 360-ra is képes, illetve előre is képes menni, és hátra is képes menni. És a figura tök stabilan áll, nincsen hátradöntve. A boka izületek annyira jól el lettek találva, annyira erősek, hogy nem dől el tőle a figura, tehát kiváló. Ha ezzel vége van a buffnak, mint olyan, tehát mint a buff szériáknak, akkor nyugodtan. Ez egy olyan méltó temetés, olyan méltó befejezése ennek az egésznek, hogy nem is tudok jobbat ennél. Megkapjuk azt, amit amúgy egy bufftól kapnunk kéne. Nem egy csodot kapunk, ami egy régi Abomination figurának az újrázása egy kis változtatással, nem egy pinekkel teli figurát kapunk, mint mondjuk a Void, ami nem képes önmagában megállni, mert annyira nehéz. A Zabu, a Blackheart és ez a figura, ez a buff, ezek kiválóak. Mondom, ha ezzel vége van a buff hullámoknak, akkor nyugodtan. Tehát akkor nem is tudok jobbat kívánni, akkor vége. Tehát, hogy akkor szép emlékekkel búcsúzik a buff vonal. No de nézzük meg akkor végül is a figurákat, amik alkotják ezt a buffot. És akkor befejezésképpen már így is túl hosszú a videó. Itt vannak a figurák, kivéve a Gambit, akikből össze tudod rakni a buffot. Talán Nightcrawler az, akire azt tudom mondani, hogy talán a legbüdzsébb figura ebben az egész hullámban, hiszen ez a X-Men 97-es Nightcrawlernek a teljes mértékű újrázása, egy kis átfestéssel és egy cserefejjel. Amúgy ezeket a cserefejeket már egyszer megkaptuk a Wendigo Build-A-Figure hullámban,
úgyhogy annyira nem új. A következő gyengébb figura szerintem Husk. Semmi extra ez a figura. Ha építed a Generation X csapatodat, akkor kell bele, de valószínűleg senki nem azért veszi ezt a vévet, mert benne van egy Husk figura. A következő az kicsit zavaros, mármint nekem. Én azt mondanám, hogy Morrow a következő leggyengébb figura ebben a hullámban, de mivel Morrow-t nagyon sokan szeretik a Marvel Capcom játék miatt, meg valószínűleg azért, mert csontok nőnek ki belőle, és csontfétise van az embereknek, ezért azt mondanám, hogy a következő figura, aki a leggyengébb, az Fabian Cortez, de ez sem igaz, mert ez a figura viszont annyira komik akkurátus, ugye ezt a videóban is elmondtam, hogy hihetetlen. Tehát ez, ha a Magnetónak a tanítványait szeretted, az akolitusokat, akkor ő kell oda, én is berakom a Brotherhoodok közé, leszarom, hogy kinek nem tetszik, vagy kinek tetszik. Nekem ez oda való. Az én véleményem szerint Morrow, aztán Fabian Cortez. Tehát ha a kettő között valamelyik gyengébb, akkor a Morrow a gyengébb a Fabian Corteznél. A Fabian Cortez legalább megkapta a vulkánnak a testét, és egy csomó új dolgot kapunk benne. Itt ez kb. Hát azon kívül, hogy kapunk csontkinövéseket, amik ragasztva vannak, meg egy kis csontdekót. Hát nem tudom. Egy karakter, aki ugrálgat, meg szaltózgat, meg ilyenek, az kaphatott volna szupermozgatható testet, de hát az X-23 sem kapott, és akkor talán a hullám legfaszább figurája az Cyclops, ugye kiegészítőkkel, cserekezekkel, cserefejjel, ugye az a hatalmas blast effekt, amit kap, ami teljesen új, és ami természetesen nem kompatibilis visszafele, szerintem és ráadásul X-faktor, klasszik X-faktor karakter, klasszik X-faktor ruhában, szerintem ez viszi a legjobbat. A Gambitet azért nem tudom ide rakni, elmondom miért, mert azt majd Dani megmondja. Amit én gondolok a Gambitről, hogy nem egy rossz figura, egyértelműen látszódik, hogy a Hasbro rájött, hogy ez az Age of Apocalypse vonal, ez nem jön be az embereknek, mert sokan nem ismerik. Az az igazság, hogy az Age of Apocalypse, amikor kijött, akkor nagyon sok embert elvesztettek ezzel a idővonalugrálgatással. Mostanra kezdik megszeretni amúgy ezt az idővonalat, így, hogy most már multiverzumokról is tudunk beszélni, de akkoriban nem szerették, és nagyon sok képregény olvasót elvesztettek ezzel az idővonallal, és mivel nem nagyon volt benne a köztudatban az Age of Apocalypse, ezért szerintem a figurákról sem tudnak túl sok mindent az emberek. A Gambit figurával kifejezetten az én egyetlen bajom, hogy van kártyafogó kis keze, de nincs kártya, tehát nem kaptunk hozzá egy kártyát. Oké, az Age of Apocalypse-ben Gambit dobálgatott mindenféle szírszart, amit föl tudott tölteni, nem csak kártyalapokat, de nem kaptunk hozzá semmit. Semmit. Ahogy így Dani mondta, még az is lehet, hogy gumis az egész műanyag, habár ez a melegtől is lehet. Nem tudom. De a helyzet az, hogy talán valahova Husk elé tudnám betenni. Tehát Husk és Nightcrawler gyengébb szerintem, mint a Gambit, viszont Gambit nem jobb, mint a Morrow és a Fabian Cortez, és hát nyilván egyértelműen a Wave-nek, a hullámnak a legjobb része az a nemezis buff. A konklúzió az, hogy ne csináljunk többször olyat, hogy 3 hónapig kell szedegetni össze egy buff hullámot. Egy az, elmúlik a hype. 2, egy erőlködéssé válik az egész. 3, nagyon el tudja venni a gyűjtő kedvét, mert büdzsétervezés szempontjából ez baromira nem oké, hogy 3 hónapra előre kell tervezni, főleg úgy, hogy évelején jött ki, és az első figurák azok májusban jelentek meg. Azért az elég komoly. Ez egy nagyon elrontott
marketing stratégia szerintem, nagyon nem átgondolt, és mondom, ezzel vásárlóbázist tudnak veszteni, hiszen ha én előrendelem, és ennyi időt kell várni arra, hogy befejezzem, simán elmúlik közben az, hogy én ezt össze akarjam szedni. Egyszerűen így működik az ember. Nyilván az impulzív vásárlónál ez teljesen, de egy gyűjtőnél is, mert azt mondja, hogy menjetek a francba. Nem fogok én ennyit várni erre. Hát 3 hónap? Hát hogyan? Minek? Ez nem egy új autómodell, amit össze kell rakni, ezek műanyag játékfigurák, miért kéne erre ennyit várni? Úgyhogy ezek az összgondolataim, mondom, ha ezzel vége van a BAF-nak, mint koncepciónak a Marvelnél, vagy a Marvel Legends-ben és a Hasbro-nál, akkor ez teljesen jó endsong. Ha nem, akkor csak és kizárólag innentől ilyen jellegű és ilyen minőségű baffokat szeretnék, mint a Nemesis. Köszönöm, hogy végignéztétek, maradjatok velem a csatornán, iratkozzatok föl, lájkoljatok, kommenteljetek, és nézzétek meg a többi videót. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!